Hála, hogy itt lehetek, mindenkinek, szavazzatok. Tudom, hogy a táborban elég sokat csalódtatok bennem, de ma nem fogtok csalódni. Westside, let's go to the shit, man! Hát szerintem ennél többet nem is tudna elmondani, ha bírna levegővel. Így kell kiszállni, nem? De amúgy így kell kiszállni, sőt így kell beszállni. Ez a legjobb semmi. hozzáállás. Nem Kb. semmi. Mi is amúgy. Hát emlékszem, milyen drukkokat éltünk át. Hát persze, és most mi te is felspanolod, és le is izgultunk, ülsz. Na jó, akkor mondjál 3 darab zeneszámot, ami angol nyelven van. Oh shit. Igen. Loading. Igen. Fly me to the moon. Jó, okés. Mondjál 3 prim számot. Na ilyen komi van, testvére. Nem szeretlek. Tényleg, papa, tedd oda, hogy kell. Annyit biztosan leszögezhetünk, hogy ez az évad és ez az élő show nem sikerült könnyűre, és hogy baromi nehéz dolga van a mentoroknak, mert azért ezek közül a versenyzők közül szerintem senki nem tudna. Persze, de ez úgy várható is választani. volt, hogy lesz csere sajnos, Igen. mert mindegyik produkció nagyon erős, mindenki megpróbált Igen. mindent belerakni Igen. ebbe az egészbe. Így van. Srácok, viszont most el kell, hogy köszönjünk, kövessetek minket